Csak ki akartam durrasztani a Crazy-t. Geci. Ki az aszmás? Geci, hol kell csinálni a dolgot? Jöjj. Nagyon jó a számom megint. Ugyanazt a számot kaptam meg szó szerint. Én nem. Én nagyba... Ez a jó, erre a pályára jó. Madáres. Komolyan. Az én vagyok. Én most olyan lettem, mint a Crazy előzőbe. Ne ölj meg. De nem már! Miért? Itt miért vagy ilyen fogyatékos? Nem már! Miért vagy ilyen fogyatékos? Adjad. És ha megkapod a kedvenc róladat? Elmondtam, hogy mi vagyok, Gec. Erre levágja előttem. A sírás az nagyon jó, én azt nagyon szeretem. Az nagyon jó, az vicces. Hát meg az orgyilkos is. Igen, Elvoncoltam 4 hullát. Igen? Aha. Na, ja. Let's go! Jaj! Nagyon jó. Akkor sziasztok! Infláció. Szia, infláció. Azt sem tudom, hogy mit jelent ez, de szia. Hogy lesz? Jaj, infláció. Hát infláció szájzés. Infláció az egy cipami. Ami igaz, az igaz. Valaki. Én igen. Az jó, örüljél neki. Örüljél magadnak, én lettem az 5. Nem. Jaj. Csak úgy tudjuk, hogy lehetett, mint a lambották, így vigyázzatok. Most már van? Most már sajnos
Kicsit esik a gépem, jaj. Amúgy jó, crazy, ez mi volt? Miért vágtad le az inflációt? Légy szíves, magyarázd el. Annyit látok, hogy ott vagyunk, hol vagyunk? Ember, én BS-et Nem tudom. Meccsbe vagyok. Kápolna alatt, jobbra, a temető, balra le, ott vagyunk lent. Na, mit látok, hogy ott egy hulla, és fölötte áll az És ágyú crazy, de vesztettem. szerintem ő a Dodó, Most szóval... elvesztettem a BS-et, meccset. Várjál. Szóval szerintem ne szavazzuk ki, hanem... Hallod? Egy kérdés. Egy Mondjad. kérdés. Akkor miért voltál ott a hullánál? Miért mondtad azt a állandóan, hogy szarakodok a gépet? Pedig ott voltál a hullánál. Miért álltál ott? És Azért, ennyi. mert mondom, hogy Na, nagyon miért? rossz a gépem, Miért, és miért? laggol. Ja, gondolom, Mert hogy nagyon laggol rossz. a gépem. Egy RTX 5900-nál. Ja. Megvan egy ilyet? Épp. Hát én voltam a galambban, az is jó nektek? Aztán. Nem baj, az is jó. Előtt, hogy ő a gyilkos, mert még elmondta nekem.